Karácsonyi hazatérés. Magyar hangok. Nemes Takács Kata. De nagyon hideg van. Cető Roland. Viszlát, Chicago. Megyek már Louisiana. Németh Borbála. Horváth Töreki Gergely. Hamvas Dániel. Berzsenyi Zoltán. F. Nagy Eszter. Tarján Péter. Mics Ildikó. Zene Andrew Morgan Smith. Fényképezte Matt Esbell. Írta Emily Moss Wilson és Marcy Holland. Hello, Will. Most hagytam el a táblát, még 15 perc. Wilson. Nagyszerű. Tégy meg egy szívességet. Mit szeretnél? Pillecukrot. Pillecukrot? Jen családja mindig forró csokit iszik a fa feldíszítése közben. Gondoltam, felidézem az otthonát. Értem. Rendben. Benézek Mártához. És hozz szerecsendiót meg tejszínt is, kérlek. Kell a forró csokihoz. Oké, küld el a listát. Csúcs vagy, Noel. Köszönöm. Karácsony előtt mindig őrületes. Na de se baj. Ugye? Ja, Hello, Noel! Hazajöttél az ünnepekre? véglegesen. Megvan. Ez az. Jaj, bocsi. Visszajöttél. Loptad a szövegem. Te meg a pillecukrot. Kell nekem. Nekem is. Nekem tényleg kell. Nem is szereted a pillecukrot. De az édes burgonyás pitén, főleg ha anyámé. A bátyám el akarja bűvölni a mennyasszonyát, nem mehetek haza nélküle. Dobjunk fel pénzt. Jó. Van érméd? Köszi! Ügyes volt. Engedje meg, hogy segítsek. Még mindig haragszol rám. Dehogy is. A szemöldököd nem ezt mondja. Hány éve már, Nick? Az, hogy mindketten itt állunk ennyi idő után. Olyan sorsszerű. Ez egy kisváros. A fa gyöngy alatt. Megvan! Tartsd meg az aprót, Márta! Még találkozunk, Noel? Ezt nem hiszem el. Nick Russell. Ugi! Isten hozott, itthon hiányoztál. Ó, te is hiányoztál. Mikor jöttetek meg Jennel? Tegnap este. Ez az? Köszönöm. Nagyon hálás vagyok. Azt el is hiszem. Apa hol van? Jennel a nappaliban. Lehoztuk a padlásról az összes karácsonyfadiszt, most bogarásszák a dobozokat. Futás, különben elmeséli az összes kínos gyerekkori csínytevésedet. Már késő. Will egész arca csupa gyurma volt, így aztán nem egy szép kéznyomatot, hanem egy ornyomatot kaptunk karácsonyra. Az aranyos lehetett. Tudom, hogy meg akartad őrizni az utókornak. Nézd, ki van itt. Az én kicsi lányom. Szia, apa! És milyen utad volt? Aj, hosszú volt, de végre itt vagyok. Nem hiszem el, hogy tavaly karácsonykor láttalak titeket.
És te? Hadd nézzem. Már hivatalos. Néztem az eljegyzési gyűrűtöket az interneten, de élőben sokkal szebb. Bátyus, nagyon jó vagy. Bizony. Oké, te csak ülj le és pihenj. Mi majd behozzuk a csomagokat a kocsiból. Aztán ez a fickó készít nekünk forró csokoládét. Ó, valóban? Ne engedd, hogy az öreget csináljon mindent, gyere! Csak utánad, papa. Oké, ülj le, részleteket akarok. Oké. Mindent tudni szeretnék. Mesélek. Mindig szerettem azt a képet kettőtökről. Én is. Az meg mi? Ajándék. Csak egy hét múlva lesz karácsony. Ha nem mondod, nem tudom. Nyisd ki. Dr. Noel Collins, apa! Alig várom, hogy lássam a klinikán az ajtódon. Mindig abban reménykedtem, hogy egy napon egymás mellett dolgozhatok veled, és most tessék! Anya halála óta sok mindent másképp látok. A rezidens éveim után tudtam, hogy itthon akarok új életet kezdeni. És a legjobbtól tanulni. Biztos, hogy megtanítunk egymásnak egy-két dolgot. Köszönöm, apa. Szívesen, drágám. Ez igazán jól néz ki. Ez tényleg nem kellett volna miattam. Nincs, amit ne tennék meg, érted? És mi is jól járunk. Ne csak engem dicsérj, Noel besegített. Felhívott, én csak bevásároltam. Ez nagyon kedves mindkettőtöktől. Tegnap találtam, gondoltam, belenéznél. Ez anya... Karácsonyi albuma. Megjegyzések, kihez fordult, és további ötletek, sok év emlékei sorakoznak benne. Anyám minden évben Betlehemet állított. Gyerekszereplőkkel, élő állatokkal. A mi Betlehemünknek igazi tevéje is volt. Bill volt a pásztor 3 éven át. A főpásztor. Fiam, itt nincs főpásztor. Ez nem igaz. Hihetetlen, hogy megőrizte. Most is van Betlehemetek? Évek óta nincs. Anya volt a főszervező, és mikor beteg lett, próbáltak más csinálni. Volt itt varieté, karácsonyi felvonulás, de az már nem volt ugyanaz. Ezért is hozom vissza. Tényleg? Most, hogy hazajöttem, folytatódik ez a hagyomány. Mikor akartad nekem elmondani? Beszéltem Louis atyával, tetszett az ötlet. Jaj, de jó. Ha segítség kell, rám számíthatok. És rám is? Ó, mindenki segíthet. De szerintem már nem megy rád a pásztor jelmez. Haha, nagyon vicces. Nagyon izgulok. Nagy fába vágom a fejszémet. Nem könnyű anya után. Csak te léphetsz a nyomdokába. Köszönöm, apa. Jaj, ez volt a kedvencem. A Mikulás. Tökéletes. Ó, Jól néz ki, Jen. kösz, Peter. Nem tudtam, hogy ezek is megvannak. Ezek voltak a jelmezeim. Mindet anya varta. Ó, Ez itt az enyém volt. Jaj, ne, megette a moly. mind ilyen? Úgy néz ki. Ezt nem lehet felvenni. Ezeket be tudjuk foltozni. Gondolod? Hívd fel Paulit. Ő nagyon ügyes ebben. Hé, Hugi, nézd, mit találtam. Ez melyik évben készült? 1999. Alig várom. Tudom. Nagy tapsot kérek a mi kis színészeinknek, akik remek munkát végeztek. Ez apa volt. Igen, sose tapsoltál. Bezdeg egy jó füttyentés. Még mindig igaz, de sosem vette fel. Jól van, Dave, kezdhetjük.
Csendes éj, drága szent éj, mindenek nyugta mély. Nincs Ó, milyen fent gyönyörű. más, csak a szent. Minden évben ez a dal zárta az ünnepet. Ez volt a legszebb rész. Noel, énekelni is fogsz? Mi? Nem. Pedig kell, ez a hagyomány. Nem is tudom. Gyönyörű a hangod, Apa, utoljára 12 évesen énekeltem. és jó voltál. Megfontolom. Ez a végszó. Megyek, lefekszem. Magatokra hagylak titeket. Ne feledjétek, hogy holnap a karácsonyi vásárra megyünk. A farmra, kora reggel, oké? Nagyszerű, beszélek Randyvel a Betlehem állatai miatt. A vásárral kapcsolatban én meghívtam valakit, hogy jöjjön velünk. Egy régi barátnőm. Igen? Igen, szerettem volna ezt előre elmondani nektek, Apa, ugyanis nem kell engedély ahhoz, hogy randizz. ez nem randi, az biztos. Semmi baj. Tényleg. Semmi. Oké. Akkor holnap reggel. Jó ét. Jó ét. Oké, ez a végszó, én is lefekszem. Elfáradtam, hosszú nap volt, nagyon hosszú. Na, azt már nem. Most jöttél haza. Megünnepeljük. Jó, bulizzunk egyet. Oké, és mire gondoltál? Az én csodás húgomra. Köszönöm, hogy befogadtad Jent a családba, és hogy ébren tartod anya emlékét. Mindig is te voltál az okosabb, de én voltam a szebb. Ó, vigyázz a szádra! Egészségünkre. Mit gondolsz apa barátnőjéről? Minden oké. Nem zavar, hogy elhozza holnap? Téged zavar. Nem, csak a vásár családi program volt. Noel. Helyes pasi a biliárdasztal mögött piros trikóban. Ja, ne. Veszítenél $20. Ismeritek? Én igen. Randiztam vele. Na jó, több volt annál. A gimnáziumi szívszerelmem volt. Ó, Nick és Noel voltak a bál szépei. Azért nem. Csak az osztálytalálkozón. Úgy volt, hogy együtt tanulnak tovább, de Nick a baseballt választotta. Én megpróbáltam, ő nem. A napi telefonok hetire csökkentek, aztán elmaradtak. ó, Na, de ez már régi sztori. Tovább léptem. az jó, mert épp felénk tart. No csak. A város összes kocsmája közül pont az enyémbe tértél le. Nem a tiéd a kocsmanik. De igen, az. Anyámmal 6 hónapja vettük meg. Mi történt Mr. Joe-val? Nyugdíjas lett. Akartok egy 4-est 2 csapattal? Ó, nem, egyedül is jó vagyok. Egy kis madár csiripelte, hogy visszajöttél. Ez igaz? Igen, de ne félj. Keresek másik kocsmát. A legenda a tiéd lehet. Mióta vagy ilyen ügyes? 10 év nagy idő, Nick. Karácsony a 4-eseknél. Jó reggelt! Jó reggel! Jó reggelt! Nem még valami? Tátos, táncos, pompás, ágas és villám túlélte. Will Rén szarvas palacsintát süt. Ja, hogy ez rénszarvas akar lenni? Az agancsát nézd. Ó, a szándéka fontos. Szóval, jó kis este volt. Ja, még mindig zúg a fejem. Gondolhattad, hogy összefutsz vele. Megjött. Megyek! Hello. Hello! Emlékeztek Mary Russellre a templomból? Hello. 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 Hello! És itt a fia is. Nick. Hello?
Ez jó lesz. Mary mondta, hogy kellene neki pár dolog, hogy a legendát feldíszítse, ezért hívtam el. Köszönetképpen, hogy csatlakozhatunk. Hoztam egy kis mézes puszedlit, tudom, hogy szereted. Köszönjük, Mrs. Russell. Ja, nem, légy szíves, hívd csak Marynek. Nagyon kedves tőled. Ő pedig a leendő menyem, Jennifer. Hello, örvendek. Én is örülök. Gyerünk, vigyük be a konyhába. Hogyne. Puszedli? Igen. Ezt már tegnap is tudtad? A vásárról igen, de rólad nem. Rendben. Akarod, hogy elmenjek? Nem, felnőttünk, Nick. Túl leszünk a karácsonyon gond nélkül. Egyetértek. Jó, Jó. jó. Nagyszerű. Évek óta nem jártam karácsonyi vásáron vendégként. Általában dolgoztam. Mondd, Noel nem bánja? Semmi kifogása ellene. És mi van Nickkel? Nem tudott róla, amíg ide nem értünk. Engedd meg, hogy Ó, kinyissam. köszönöm. Te is engedd meg, hogy kinyissam. Köszönöm. Jól van, gyerekek, indulás. Ó, gyere, csinálunk helyet, összepréselődünk. Azt hiszem, szűkös lesz. Menjünk az enyémmel. Anyám úgyis összevásárol mindent. Jó lesz így, Noel? Persze. Rendben, akkor gyertek csak utánunk. Enyém a rádió. Régen is így volt. Imádom ezt a számot. Oké, tudom, én mentem elé a pofonnak. Örülsz, hogy hazajöttél? Igen. Tudod, Chicago jó volt, de tudtam, hogy itt végzem majd. A kocsimban bele? Nem éppen itt. Hé, szép emlékek fűznek ehhez a kocsihoz. Emlékszel, mikor lementünk a partra és elkaptak? És majdnem meg is büntettek minket. Állj, és miért nem? Én magyaráztam ki magunkat. Én voltam. Nem csak te, csapatmunka volt. Nem, te totál be voltál tojva. Nem igaz, nem voltam betolva. Ó, dehogy nem, még reszkedtél is. Oké, ideges voltam. Te meg sírtál. Igen, hogy ne büntessenek meg. Oké, a könnyár megpecsételte a sikert. Mindig bejött. Hé, ez a kocsi jó volt nekünk. Ez a kedvenc időszakom. Ó, ezt én is imádom. Nincs ugyan hó, de csodaországot teremtünk. Úgy bizony. Ó, igen. Mit csinálunk először? Talán kezdjük valami játékkal. Egy barátságos verseny. Mindig a szénás szekérrel kezdünk, később nem férünk rá fel. Ez jól hangzik. Legyen szénás szekér, mutasd az utat. Oké, menjünk. Oké. Menjünk. Gyere, magam. Igen, szép hölgy. Hátul még van egy kis hely. Apa, a szokásos helyre üljünk. Gyere, gyere. Igen. Gyereknek érzem magamat, csak kétszer Ó, ülök gyere, benne. ülj ide. Eszméletlen lesz. Így a legjobb körbe járni a farmot, hidd el Ó, de nekem. ízli. Igen. Na most már kezdem azt hinni, hogy direkt csinálod. Láttam egy kis helyet. Kapaszkodjanak! Kicsit hepehupás lesz az út. Ne félj, foglak. Nehezen indult. Hát nem szuper? Jaj, de jó volt, hihetetlen. Tudtam, hogy nem bánod. Oké, és most hová? Megígértem Jennek, hogy veszünk pár díszt a családjának. Ó, a Mikulás kalapos aligátorokkal nem tévedhetsz.
Aligátor? Mikulás kalappal. Ez nagyon... Nem. Te is vedd meg, amit csak akarsz. Jó, megveszem, de előbb megverlek a koszorú dobásban. Tényleg? Igen. Ó, ez fontos. Nick, Noel? Ó, nem, menjetek csak előre. Én először az állatokhoz megyek. Megetetjük a kecskét. Oké. Nem emlékszem, hogy hívtalak. Pedig úgy etettem. Ó, Gyerünk. Oké, aki 20 másodperc alatt több labdát tud bedobni a koszorúba, az nyer. Lábak a vonal mögött. Mehet a menet? Földbe döngöllek. Ó, elfogadom a kihívást. Mehet! Nehezebb, mint hittem. Hátrébb a lábad. A saját koszorúdat nézd, ne az enyémet. Pontosan Bocsánat. mire is céloztál? 5 másodperc! 5, 4, 3, 2, 1, lejárt az idő! Hé, azt hiszem, alaposan lemaradtam. Nagyon kikaptam. Ugyanezt én is elmondhatnám. Úgy látom, döntetlen lett. Ó, Te ezt elhiszed? A boldog pár döntse el, kiviszi haza a nyereményt. nem, mi nem vagyunk. Mi nem. Nem. Jól van, elfogadom, de mi nem. Vitte haza. Ó, Biztos te köszönöm. nyertél, Igazán az fix. kedves. Vegyük meg, ami kell, és keressük meg a többieket. Jó ötlet. Nem gondoltam, hogy ilyen jó vagy. Nem? Mit gondolsz, Nick, kitől örökölte? Nézd, visszajött, kér még. Azt hiszem, megkedvelt. nagyon cuki. Listád van? Ó, igen, simán betartjuk a tervet. Nem kell más, mint egy pár birka, ha van, akkor egy szamár, és a teve természetesen. Visszahozod a Betlehemet? Igen, ezt tervezem. Ha kell, bedobom Delilah-t, mindenkit elbűvöl. Volt malaca a jászolnál? A művészi szabadságról nem hallottál? Ragaszkodjunk az eredeti sztorihoz, oké? Te vagy a főnök, Zoki. Hé, ezt nézd meg! Add a kezed! Ó, szia! Hello! Nehogy megcsípjen egy Micsoda kacsa. csoda. Próbálj elkapni egy csirkét. Inkább a nyuszit választom. Na mi újság? Találtál olyat, ami tetszik? Jaj, olyan nagy volt a választék. Mindent megvett, Ó, ez igen. Igen, gondoltam, hogy tetszik. Büszke vagyok. és... Nick merre van? Ó, ő a csodálói gyűrűjében. Nick az első osztályban játszott. Amolyan helyi szuperhős. Hogy érted, hogy játszott? Tavasszal megsérült a válla, és hazaköltözött. Te nem is tudtad? Hát itt vagytok. Remélem, nem vártatok ránk sokat. Ó, Na, ti aztán bevásároltatok. A koszorú az enyém. Megfertőzött a karácsonyi láz. Na, indulhatunk. persze. De van még valami fontos tennivalónk. A déli hóember. Hogy mi? Sok hóembert építettem, de hó nélkül egyet sem. Hát itt a nagy alkalom. Anya, apa, Will és én mindig versenyeztünk egymással. Rendezzünk baráti versenyt Noel kivételével. Oké, néha kicsit elragadott a hév. Kicsit. Ó, És a legjobb, hogy a vesztes fizeti a forralt bort. Na, én nem veszek. Gondoskodom róla. és? Kész vagy megvédeni a címünket? Mivel Jen most van itt először, én most vele fogok játszani, úgyhogy bocsi. Ja, persze, igen. Istenem. Jól van. Jó, semmi baj. Apa? Ó, Na gyere, mi lenne, ha a ringbe szállnánk? megcsináljuk. Csodálatos. Festék is kell hozzá, muszáj befestenünk. Ez vagy te. Ezt tedd fel. Nehogy, hogy lenyúljon valamit. Ezt ide. Ragadj már oda! Jól néz ki. Mi lenne, ha ezt tennénk fel? Rányomom. írni? Nem már, ez nem illik oda. Jó volt. Nem is tudom. Nem már, Randy. Ez az én véleményem, de mind nagyon jó lett. Mondd ki, senki többet. A 3-as számú. Randy, nem már. Csak egy győztes van. Rendben. Oké, egy nagy pohárral kérek, és ne spórolja fűszerekkel. Nekem is jöhet.
Szép munka! Mindig is jó csapat voltunk. Igen, ez igaz. A miénk akkor is jobb. Ugye? Te mit csinálsz? Az nem odavaló. Akkor hova tegyem? A bejárati ajtóra. Azért vetted, hogy gyönyörködj benne. Hol lehetne jobb helyen, mint a nappaliban? A vendégek üdvözlése a cél, és a kapuban van a helye. Szerencse, hogy 2 vettél. Hé, várj! 2 ajtód is van. Mind a 2 kell majd. Apa? Noel? Anya? Nick! Ez mi volt? Én nem tudom. Nem az volt, aminek látszott. Tényleg? Mert úgy látszott, megcsókoltad. Mi? Csókoloztunk, de ez nem olyan csók volt. Végül is kint van a fagy. Igen. Kirakott az ajtó fölé fagyöngyöt. Én voltam, de nem tudtam, hogy ez lesz a vége. Csak jó móka volt. Vegyetek egy mély levegőt, én pedig mindjárt rendelek valami finom ennivalót, és megvacsorázunk együtt. Tudjátok, nekünk most már tényleg mennünk kell. Be kell néznem a legendába hazafelé. Biztosan? Igen, és köszönöm, hogy elvittetek magatokkal. Jó ét. Jó hét. Jó ét, Dr. Collins. Jó ét, Nick. Szóval... Kedveled Mrs. Russellt? Mérit. És igen, kedvelem. Nagyon is. Ó, tehát a csók nem csak karácsonyi móka volt. Nem éppen, nem. Mi már sok időt töltöttünk együtt, és közel kerültünk egymáshoz. Már azon gondolkodtam, hogy elhívom egy randira. Apa nagyszerű. Randiz, és legyél boldog. Azért figyelmeztethettél volna előre. Szólhattál volna, hogy tudjuk. Oké, lássuk csak. Tökéletes. Oké, gyönyörű lett. Ezt azért most leveszem. Hát nem tudom. Talán kérdezd meg Noelt. Mit kérdezzem meg? Apa nem tudja, mi legyen a randin. Még nem voltunk sehol. Valami emlékezetest akarok, és azt hiszem, Mary már randizott a válása óta. Milyen ez a Mary? Mit szeret? Hát, szeret főzni. A templomban énekel, szereti a régi filmeket, oda van egy jó szaftos steakért. Nagyszerű nő lehet. Vidd el abba az új kocsmába, a város túlsó felén. Nem hiszem, hogy lenne szabad asztaluk. A piknikhez mit szólsz? Egyszerű, romantikus, és bárhová elmehettek. Hát ez remek ötlet, rendben. Megyek, be kell mennem a klinikára, de utána a tiétek vagyok. Sok szerencsét a felvételnél. Ó, kösz, apa. Tudjátok mit? Ez a végszó, és el fogok késni. Ne felejtsétek el, hogy Louise atya már vár a templomban. Ott leszünk. Viszlát! Oké, kész vagytok? Igen! Rendben, álljatok a helyetekre. Enyém az első bázis. Rendben, Oké, Charlie, úgy látom, te vagy a soron. Ne feledd, az első és a második bázison is van egy futó. Kettős játék lesz, edző. Ó, ez tetszik. Mutasd meg, hogy mit tudsz. Rendben, srácok. Edzünk, mintha meccs lenne. Elkapom a labdát. Indulok. Oké. Noel! Itt vagyok. Ó, Polly, de jó újra látni!
Én is örülök. Bocs, hogy ide hívtalak. A fiam pár napig itt van az edzőtáborban. Gondoltam, mielőbb beszélni akartál velem. Jaj, ne csináld! Hálás vagyok, hogy felajánlottad, hogy segítesz a jelmezek elkészítésében. Emlékszem, egyszer anyukád rámosztotta a csillag szerepét. Egész nap nem voltam hajlandó megszólalni. Annyira beleéltem magam a szerepbe. Azt hiszem, emlékszem. És mondd, Nick Russell vezeti a tábort. Így lesz jó! Egyes futó! Egyes! Csak Nick miatt vannak itt a srácok. Ő szponzorálja az egyik csapatot. Tudod, adhatta volna csak a nevét, de nem. Az egész szezonban itt volt minden hétvégén. Jól van, srácok, vigyétek be! Felnéznek rá. Ügyes volt. Egy ötöst. Igen, azt látom. Siessetek, srácok! Beszéljük meg, Máriának ez az anyag jó lesz. Oké. Ez meg Józsefnek. Van egy kis gond a jelmezekkel, de alig várom már, hogy ide érjenek a gyerekek. Noel és Will Collins. Ez igazán nagyszerű. Örülök, Louis, tiszteletes. Örülök, hogy látom. Emlékszem rátok a vasárnapi iskolából, mintha tegnap lett volna, és most itt vagytok. Dr. Collins, és te? Már vőlegény vagy. Igen, atyám. Bemutatom Jent. Végre személyesen is megismerhetem. Enyém a megtiszteltetés. Noel, el kell mondanom, hogy milyen jó, hogy visszahozod édesanyád hagyományát. Rendkívüli élmény lesz. Remélem. Mit vannak a kulcsok? Bemehettek bárhová, ahová kell. Ha valami kell, csak szóljatok. Köszönöm. Ha elárulnám, erre vannak a kellékek, az nagy segítség lenne. Ó, hát senki sem mondta el. Mit nem mondott el? Mi történt? Régen nem járt itt már senki, és volt problémánk a vízcsövekkel, és nem sok minden érte ezt túl. Jaj, ne, a Myrtósz. Hé, ne keserhegj. Csinálunk másikat. Ez kicsit visszavetett. Varázsolni tudok a ragasztóval. Én nem, de jó a hozzáállásom. Vannak molyrákta jelmezeink, de se kellékek, se díszlet, és 4 nap múlva karácsony. Innen már csak felfelé visz az út. Tudjátok mit? Ti menjetek vissza, és ugorjatok neki a javításoknak, amit meg lehet csinálni. Jó. És a próba? Majd én megyek. Azzal a sok gyerekkel? Biztos vagy benne, Hugi? Meg leszek. Nem lesz vele gond. Sok szerencsét. Jól van, gyerekek! Figyeljetek rá, legyetek szívesek! Hello, mindenki! Figyelem! Gyere, majd meg leutálunk! Neked adom. Mit keresel te itt? Hallottam, hogy pár gyerek szerepel, ezért benéztem, és hoztam sütit. Puszedli? Rendben, mindenki lépjen előre. Igen, ti is. Rendben, gyerekek, jegyezzétek meg, hogy hol álltok. Ez a végleges helyetek. Nézzetek rá a mellettetek állóra. Rendben, próbáljuk el újra. Gyertek le a színpadról. Gabriel Arkangyal, gyere ki. Jól van, Mária, József, most ti jöttök. Ti vagytok a napkeleti bölcsek, a legokosabb tudósok. Hoztatok ajándékokat, és neki viszitek. Nehéz út áll előttetek. Homok, kígyók, vágjatok komoly arcot, és kövessétek a csillagot. Rendben? Jól van. Bum, bum, bum. Oké. Szamáron fogok lovagolni, mert Mária Szamárháton érkezik meg. Nálunk Mária gyalog jár. Tudjátok mit? Ideje, hogy szünetet tartsunk. 5 percet kaptok, egyetek valamit. Óvatosan, vigyázzatok magatokra. Lehetek én a dobos? A bátyámnak van dobja. Egy bandában dobol. Tudod, Betlehemben sajnos nem voltak dobosok. A dalban van. Hát gondolom, jó? Nem, akkor én nem is jövök. Várj, nem is akarsz játszani velünk? Nem.
Mi a baj, Chuck? Angyal csinált belőlem edző. De nem akármilyet, ő lesz Gabriel. Tényleg? Az egy nagy szerep. Igen, tudod, hogy Nick is volt kiskorában Gabriel a Betlehemben? Tényleg? Igen, voltam. Ő egy arkangyal, és minden fontos hírhozója. Olyan VIP az angyalok között. Az jó! Pásztor voltam. Ó, emlékszem. Az a süti nagyon finom. Ki hozta ezt? Holnap ugyanitt? Te hozod a sütit? Rendben. Hé, mikor akartad elmondani, hogy hazaköltöztél? Azt hittem, tudod, nekem nincs magánéletem. Hát az a helyzet, hogy nem a neten töltöm az életemet. Én megnéztelek. Egyszer vagy kétszer. Tényleg? Jó éjszakát, Noel. Egy ígéretes karrier összeomlása. Nagy szerencsétlenség, de Nick nem az, akit ez megállítana. A bölcsek kellékei jók lettek. Én mindig inkább ötletember voltam. Nem gyakorlatias. Igen, azt vagy. Ó! Ki üzent? Apa küldött képeket. Most értek haza a hógolyózásból. Látom, jól szórakoztak. Igen, nagyon. Szoktunk síelni, szánkozni, és mindig hógolyózás a vége. Apával mindig mi nyerünk. Igen? Igen. Hát nem ti vagytok a karácsony angyalai? Ez nyilvánvaló, nem? Az micsoda? A feladat, hogy eleget tegyetek ennek. Reklám. Élő Betlehem. Az egész városnak tudnia kell, hogy megint lesz élő Betlehem. Szájról szájra kell adnunk. Kimegyünk pizsamában, és az egész város erről beszél majd, hiszen ki mondana nemet erre, meg erre, meg erre? Nem. Nem. Nem? Na jó, megpróbáltam. Biztos, hogy ne segítsek be a gyerekeknél? Az van, hogy Nick megígérte, hogy benéz. Oh. Igen, jó pár gyereket edz, ismeri őket. Ez jó dolog. Bevált módszerei vannak. Ez nagy segítség, Hugi. Nem akarunk célozgatni. Nagyon. Rendben, indulás, és szórjátok azokat a reklámokat. Rendben. Rendben. Gyerünk, öltözzünk. Tényleg nem lehet pizsamában? Oké, mégis kémkedsz utánam? Hoztam szóróanyagot, de látom, hogy már elkéstem. Ma fél napom volt. Küldök e-maileket a szülőknek, hogy mindenki tudjon róla. Hát az szuper lenne. Oké, akkor találkozunk a templomban. Nem, ilyen könnyen nem szabadulsz. Gyere velem. De én... Kicsit edzenem kell a vállam. Dobáltam párat az ütközőnél, de most neked dobálok. Hogy mit fogsz csinálni? Finom leszek. Nick, ez őrültség. Élvezni fogod, ígérem. Tessék, így. Mehet. Tartsd fel a könyöködet. És aztán lendítsd meg teljes hosszon. Teljes hosszon. Igen. Értem. Jó, gyerünk. Oké, tartsd a szemed a labdán. Könnyű azt mondani, te profi vagy. Jó, ez már majdnem. Egy kicsit magasabbra. Próbáld újra. Még egyszer. Mehet? Ide vele! Ó, fuss! Fuss! Az első
első osztályban nem látsz ilyet? Jól mozog, Csajci! Bizony, ezt ne feledd. Viszlát a templomban. Ó, elnézést, de csak néhány óra múlva nyitunk. Jó, akkor később visszajövök. Nem, téged mindig szívesen látlak. Segíthetek? Igen, add ide az egészet. Adom. Köszönöm. Hallom, hogy Nick segít Noelnek a Betlehemnél. Örülök, hogy lebontják a falakat. Szerintem, ha szeretsz valakit, az sosem múlik el igazán. Mary, azért jöttem ma el, hogy... Mondd, nem vacsoráznál velem? Ó, felejtsd el, hogy megkérdeztem. Nem, de. Holnap érted jövök 7-re. 7 óra. Jó. Jó. Mást? Azt is kérem ott lenn. Köszi. Hoztam fánkot. Kiválogattam a zölddel és a pirossal szórtakat. Ó, ez nagyon kedves. Jelöljük ki, hogy hova álljanak, mielőtt még megérkeznek. Kell 3 sárga és 2 kék. Világos. Hogy ment az edzés? A srácok oda voltak, de én is élveztem. Jól bánsz velük. Kösz. Emlékszem rá, mikor ennyi idősen beleszerettem a játékba. Nem akarsz edző lenni? Mire gondolsz? Jó edző lennél most, hogy itt vagy. Tudom, hogy dolgozol Nem rajta. végleg jöttem haza, csak még meggyógyul a vállam. Értem. De ajánlottak állást a gimiben. Jó állás lenne, de azt jelenteni, hogy vége a karrieremnek. Ilyen könnyen nem adom fel. Nem, persze, hogy nem. Jól vagy? Igen, csak ma ezt szeretnék lazítani. Előszednéd a kellékeket? Azt hiszem, a kinti szekrényben vannak. Hogyne? A pásztorok a juhaikkal Betlehembe siettek, és ott találták a kisdedet a jászolban, ahogyan azt az angyal ígérte. Ez nagyszerű. Ez tényleg az, igen. Igazi csoda, hogy kinéz. Hát, nem tudok csodáról, de sikerült összehozni. Jól van, lassítsatok, nyugodtan, lassan mozogjatok. Mit csinálnak? Dobd el a kellékeket, és kifelé mered, fogd meg a szüleid kezét. Nyugalom, nincs semmi baj. Gyertek utánam. Gyertek a mama után. Köszönöm, Só. Tiszteletes, minden rendben? Nem volt tűz, csak egy vízcső tört el. Jaj, ne. Valami gyökerekben nőtték a fővezetéket, és a mai napon eltörött. Ez mit jelent? Sajnos azt, hogy más helyszínt kell találnotok a Betlehemnek, majd le kell fújni az egészet. De 72 óránk van. Sajnálom, Noel. Isten útjai kifürkészhetetlenek. Új jászolt tudunk csinálni, de új templomot nem építhetünk. Ez egy komplett katasztrófa. Nézd a jó oldalát. Az melyik? Nem tudom, de biztosan van olyan. Keressük meg. Az a fontos, hogy támogatnak. Olyan Betlehemet csinálunk, amit soha nem fognak elfelejteni. Hát ez már most is felejthetetlen. 122 darab szórólapot osztogattunk szét. Nincs olyan, aki ne tudna a Betlehemről. Jó, akkor 122 szórólapot kell begyűjteni, mert rossz cím van rajta. Várj, miért? Mi történt? Isten útjai kifürkészhetetlenek. A templom sajnos ugrott. Ne, most mi legyen? Úgy volt, hogy segítek Pollinak a jelmezekkel. Nem tudnátok átmenni helyettem? Dehogy nem. Már megyünk is. És mi? Mit tehetünk? Értesítsétek a szülőket, hogy mi van, de mondjátok meg, hogy megtartjuk a műsort. Rendben van. Én mit csináljak? Hát kell egy másik helyszín. Oké, elviszlek.
Elnézést! Hello! Hello. Kibérelhetnénk a színházat? Igen, mikorra kellene? 2 nap múlva. Sajnálom, de már állnak a díszletek a gyerekműsorra, a Billy Button Jamboree-ra. Néhány hétig tart még. Azért megpróbáltuk. Kösz. Boldog karácsonyt! Boldog karácsonyt! És most? A gimi tornaterme. Beszélhetek a tesi tanárral, jó barátom. Tornaterem. Tudom, nem ideális, de nem volt hely a fogadóban, és Máriáék is improvizáltak. A fogadó tele volt. Nick, ez az! Tudom, hogy hol lesz a show, gyere! Mi lenne jobb helyszín a Betlehemre, mint ahol eredetileg volt? Egy pajtában! Egészen pontosan egy istálló volt. Pajta vagy istálló, tök mindegy. Ez tökéletes. Oh, Nick és Noel, hogy kerültök ide ilyenkor? Randy, a segítségedre van szükség. A templomban csőtörés van, nem tarthatjuk ott a Betlehemet. Szóval kell egy másik hely. Mit gondolsz, nem lehetne... Amit csak akartok. Tényleg? Igen. Mi lenne jobb helyszín egy igazi pajtánál? Hát ezt mondtam én is. Köszönjük, Randy! Oh, te vagy a megmentőnk. Mind tudjuk, ki a megmentőnk. Az történik, hogy kitakarítok, és holnap várlak titeket. Kora reggel. Randy, köszönjük. Nincs mit. Köszönöm. Oh, van helyszínünk? Mondtam, hogy van jó oldala. Köszönöm. Szívesen, Miss Collins. Holnap kora reggel? Igen, és tudod, Dr. Collins neked. Igen. Vigasz gyanánt, Méri. Látom, megtaláltad. Fogj egy villát. Nem kell kétszer mondani. Mary szerint, ha nem tudja, mi legyen, süt valamit. Szerencsénkre. Találtál helyet? Randy átengedi a pajtát. Ez szuper. Remélem sikerül mindent összeszedni időben. Ha anya most látna... Ó. Nem engedné, hogy a tálból legyünk. Nem. Tudod, szerintem anya se csinálná ezt meg félkézzel. Ő is ugyanúgy izgulna. Remek munkát végzel, Hugi. Ettől jobban érzem magam. Hát, ezért vagyok itt, nem? És a Pite miatt. Mekkora falat! Visszaveszem, ez az enyém. Az maradt neked. Az enyém. Fura, hogy itt látlak. Jó reggelt. Azt mondják, nagy buli lesz itt pár nap múlva. Tudsz erről valamit? Igen, valamit, mintha hallottam volna. Na, mi az első feladat, Doki? Oké, csak egy kicsit feljebb a jobb oldalt. Oké, még egy picit. Jó, tökéletes. Aha! Remek munka. Csak finoman, ne erőltesd. Rendben, csináljuk. Na jó. Jó. Rendben megvan, oké. Jó. Egy kicsit feljebb. Jó. Rendben, ez az utolsó. Ó, papa, jól néz ki. Köszönöm. Hová mentek? Vacsorázni, semmi különös. Nem akarsz velünk jönni, Hugi? Hallom, hogy szólít a kanapé. Rendben. De jó mulatást. Oké. Szép estét. Köszönöm.
Láttam, hogy nincs szalvéta, tettem be párat, tessék. Mi lenne velem nélküled? Kívánj szerencsét. Nincs rá szükség. Szép estét. Neked is. George! George, komolyan! George, szólalj meg! Komolyan mondom. Ne tedd ezt velem! Ne hagyj itt! Szia! Szia! Mit keresel itt? Gondoltam, kell egy kis társaság. Szép papucs. És minek a gitár? A próbák végén járunk. Köszönöm. Ez a park olyan szép karácsony táján. Néha eljövök ide, csak hogy lássam a fényeket. Gondoltam, tetszeni fog. Jól gondoltad. Bevallom, nagyon izgultam, hogy mi lesz. Csak én vagyok, Peter. Éppen ezért. Te vagy. Azt hittem, életemnek ez a szakasza lezárult, és én bele is nyugodtam. Erre jöttél te. De hiszen egész életedben ismertél engem. Tudom, de mintha csak most látnálak meg először, mert minden alkalommal olyan új vagy. Mint pár éve, mikor bejelentkeztem egy randi oldalra. Én is megjártam vele. Egy barátom csinált egy profilt. Először mérges voltam, aztán gondoltam, oké, mi baj lesz, próbáljuk meg. Mit mondjak? Rémes volt. El sem tudom képzelni. Állandóan a telefon néztem, ami nem jellemző. Aztán megvettem a legendát, az lett az életem. És amikor Nick megsérült, csak az volt fontos, hogy meggyógyuljon. Hogy én hol vagyok, mit akarok. Az elveszett a ködben. De most már nem. A második esély néha egészen váratlanul köszönt be. Így igaz. Vigyázz, mert forró. Köszönöm. Na jó, mit gondolsz, mit csinálnak a szüleink az első randin? Nem gondoltam rájuk. Nem csoda, hogy apád randizni akart. Anya főnyeremény. Jó, de egy csomó minden szól apa mellett is. Kisvárosi doktor, van haja, 2 ragyogó gyereke, ez tripla ajándék. Nem vitatom. Örülök, hogy átjöttél ma. Hivatalosan Bethlehem ügyben. Jól vagy? Igen, csak egy kis emlékeztető a vállamra. De mi történt? Izomszakadás? Igen. Egy dobónak ez a karrier vége, mint tudod. Mit mond az orvos? Sokan gondolják, hogy végem van. Van, aki szerint viszont nem. Remélem, hogy nem ez a vége. Nagyon sajnálom, Nick. Köszönöm. Na jó, kezdjünk gyakorolni. Nekem nincs kedvem. Az baj, mert 2 nap múlva előadás van. Jó, rendben. De nem énekelek egyedül. Legalábbis ma nem. Benne vagyok. Mit mondjak? Régen nem kísért már haza senki. Hát, remélem, hogy rászokhatok. Nagyon jól éreztem magam. Én is. Mit gondolsz? Tegyek fel fagyöngyöt? Nem.
Már nem kell. Jó hét, Méri. Jó hét. Ne olyan hangosan. Jó. Will. No csak. Milyen érdekes fejlemény. Gyere, hagyjuk őket aludni. Nem, le kell fotóznom őket. Will, ne! Nem is tudják, gyors leszek. Ne, Will! Megvan, menj! Jó éjszakát! Szia, drágám! Mit keresel itt hajnalban? Elfogyott a kávé. Milyen volt a randid? Hú, de furán hangzik. Jó volt, köszönöm a kérdésed. Lesz másik is. Remélem. Olyan romantikus volt. A fények, Jó, rendben. a csillagok Köszönöm, és a bor. nem kellenek a részletek. Jaj, el is felejtettem. Összefutottam Wilson igazgató úrral, Igen. és több jelentkezőt is megnézett a gimnáziumi állásra. Ez nagyszerű. Van fantázia bennük. Tudod, szívem, még nem késő, Anya! hogy... Mondtam már, nem keresek állandó munkát. Tudom, de mondd csak, jól meggondoltad, fiam? Jó vagy rossz, az érzelmeid irányítanak. Hé, ha nem bízol a szívedben, miben bízhatsz? Mély gondolat. Okos asszony taníthatott rá. Köszönöm a kávét. És a muffint. Igen. Szeretlek! Én is szeretlek. Mi van benne? A szórólapok. Összeszedtem, amit tudtam. Nagyszerű, szemétbe vele. Vagy még jobb, hasznosítsd újra. Ne félj, jó helyre kerülnek. Szia, drágám. Mi történt? Te főzöl? Gondoltam, összedobom anyát híres gombóját. Egy kis tűz, ami átsegít az utolsó napon. Jó illata van. Állj! Hol van anya szakácskönyve? Oké, nem vagyok a világ legjobb szakácsa, de ha valaminek fejből tudom a receptjét, az a gombó. Tényleg? Tudod, az ünnep mindig hajszás volt. Itt voltatok ti is. Anyáddal nem sok időt tudtunk kettesben lenni karácsonykor. Mindig eljött a nap, hogy leültem ide, és néztem, ahogyan gombót főz. Megittunk egy pohár bort, és beszélgettünk mindenféléről. Milyen volt, amikor megismerkedtetek? Hát tudod, döbbenetesen szép volt, és idegesítően magabiztos. Hasonlítasz rá, tudod? Ez az egész Méri ügy engem is meglepett. De egy pillanatig se hitt, hogy nem gondolok anyádra minden egyes nap. Szeretném, ha ez nem bántana. Tudom. Na, hadd kóstoljam meg a gombót. Tessék. Hű, ez erős. De Finom lett. tökéletes. Szuper. Tényleg nagyon finom. Isteni lett, szuper vagy. Nem hiszem el, hogy holnap előadjuk. Forgó szélsebességgel. Ó, megemlítettél minket a köszönet részben. Nélkületek nem sikerült volna összehoznom. Nem volt fura annyi időt tölteni Nickkel?
Hát alapvetően még jól is jött. Jól kezelte a srácokat. Az este közel kerültetek egymáshoz. Csak elaludtunk. Egymáson. Véletlenül. Gondoltam, picit összeborultatok. Semmi ilyesmi nem volt. Honnan tudod, te aludtál? Nem baj, ha kedveled. Nem véletlen, hogy egymásba botlottatok újra. Nem. Alig várja, hogy visszamenjen. Ha elmondod, mit érzel, talán itt marad. Rendben, már csak pár maradt. Ez lesz az utolsó, Will. Igenis, viszem. Ügyesek voltatok, srácok. A válsérülés miatt sok mindenről lemaradt. Tagadhatatlan. Annyit tehetek, hogy kaptok pár sört. Én elviszem az enyémet. Visszamegyek az állatokhoz. Nektek jó mulatást, Will? Nagyon köszönöm. Én köszönöm, Randy. Ez a... gimis Nick és mostani Nick már nem ugyanaz. Nem. Tudod, Nick? Én vagyok a nagy testvér, és... nagyon komolyan veszem. Értelek. Volt bőven időm, hogy belássam, milyen hülye voltam. Igen, eléggé az voltál. De ez alkalommal gondold meg, mi az, amit elveszíthetsz. Oké, menjünk vissza a főnökasszonyhoz. Rendben, indulás. Ez pont beleillik, tökéletes. Szóval Nick is részt vett a Betlehemben. Igen, ez itt hozzátartozott az élethez. Igen, mindig napkeleti bölcs akart lenni. És egyszer kézbe is vette a dolgokat. Mit csináltál? Elloptam a tömjént. Bármilyen szép is volt, remélem idén a srácok rendesek lesznek. Hey, van tervetek estére? Miért? A srácokkal éjszaka horgászni fogunk, Evan Taylor háza mögött. Semmi különös, de jó buli lesz. Gyertek el mindannyian. Még mindig horgásztok? Igen, ez is hagyomány. Karácsonyi izzókkal tekerik be a horgászbotot, ez biztos riasztó a halaknak, de nagyon ünnepi. Sose horgáztam éjjel. Egy okkal több, hogy gyere. Menjetek csak el, nekem még rengeteg a... Ő is ott lesz. De nekem nagyon sok... Rám fér egy kis lazítás. Nagyszerű. 8 körül kezdünk, de bármikor jöhettek. Veszek pár égőt. Jó. Azt a szót keresed, hogy köszönöm. Milyen vagy? Köszönöm. Mistletoe, fire glow, light strung on the tree. Everyone having fun, eggnog flowing free. Red and green across the scene, I'm making eyes at you. Be my Christmas Valentine and make my... Örülök, hogy eljöttél. Persze. Akartam is. Hisz ez is hagyomány, nem? Ez igaz. Gyere, menjünk el sétálni. Jó. Nem hiányzik Chicago. Egy kicsit. De mindig is apával akartam dolgozni. Nehéz volt a búcsú. Mi? Ja, a barátomtól? Nem. Volt egy majdnem komoly kapcsolatom rezidens koromban, de nem működött. Túl sok túlóra volt. Igen, nekem is volt, ami nem jött össze. Nem csoda. Nem. Sose tudtam, hogy én kellek, vagy a baseball játékos. Valaha én is randiztam egyel. Igen? És milyen volt a srác? Várj, kitalálom. Nos, jóképű, jó pofa, egy kicsit önző, és kicsit nagyképű. El volt telve magától? Ó, te is ismerted? Igen, azt hiszem, igen. De már rég nem láttam errefelé. Nézd, Noel. Nem érdemeltelek meg. Az álmomra koncentráltam, és nem éreztettem, hogy fontos vagy. Félretoltalak. Sajnálom.
Nem akartam, hogy feladd az álmod, Nick. Csak nem értettem, hogy miért nem lehetek a része. A legnagyobb bánatom, hogy nem csak a barátnőmet vesztettem el. Nagyobb szükségem volt rád, mint hittem. Nekem is hiányoztál. Noel! Jaj, bocsi, elvesztettünk... Nem, semmi baj, épp készültünk visszamenni. Meg akartam kérdezni, hogy ne menjünk-e haza, vagy maradnál még? Nem, igazatok van, nagy nap a holnapi, úgyhogy induljunk. A kocsinál találkozunk. Oké, rendben. Jó ét, Nick! Jó ét! Ne maradj fenn sokáig, holnap szükségem van rád. Ott leszek. Jó ét, Nick. Jó ét, Noel. Jó reggelt, Niki. Ma lesz a nagy buli. Boldog karácsonyt! Mit vettél karácsonyra? Nem, tudod, hogy mi a szabály. Nem nyúlsz hozzá, nem rázod, csak reggel bontod ki. Sok szerencsét! Készen állsz a mai estére? Igen, azt hiszem. Jó, hogy mondod, megyek is. Nick vár a pajtánál. Hé, csak annyit szeretnék mondani, hogy bocs, hogy megzavartam a... Nem zavartál meg semmit. Úgy hallom, hogy valami majdnem csókot megzavart. Mi az? Persze, hogy elmondta. Jegyesek vagyunk. Bocsi. Tudjátok, csak egy pillanatra megszédültünk. Ennyi az egész. Az ilyen nem véletlen. Elmondtad, mit érzel? Oké, mi lenne, ha abba hagynánk a majdnem csóknak, vagy akárminek is nevezzük a kitárgyalását? Mert nekem most mennem kell. Este találkozunk. Este találkozunk? Szólj, ha hazajött. Miért? Nem. Slőn világosság. Szia! Szia! Van egy perced? Igen, csak átnézem a listámat. Noel megkért, hogy segítsek a háttérben. Szóval? Semmi, mutatnék valamit. Mindjárt ott vagyunk. Mindjárt, még pár lépés. Oké. Állj meg itt, és ne nyisd ki még a szemed. Oké. Holnapra tartogattam, de nem vagyok jó titoktartásban. Nem tudtam kivárni. Kinyithatod? Ez hó. Tulajdonképpen régi adópapírok, számlák, szórólapok, meg olyanok, ami még kellett volna, de most már hó. Nem hiszem el, hogy megcsináltad. Láttam, mennyire hiányzik a családod, amikor nézegetted a hógolyózást. A héten segítő üzemmódban vagyok. Az új családommal töltött idő minden percét élvezem. Alig várom, hogy együtt éljünk. Szóval, ti bajnokok vagytok hógolyózásban? Aha. Már láttam, hogy mire készülsz. Láttad, hogy elkaptam? Lássuk ezt, hogy kapod el. Nem vetted fel a telefont. Gondoltam, hogy itt vagy. Azt hiszem, sütök egy almás pitét, rozmaringos, írós tésztából. Ez a hozzájárulásom a finomságokhoz. Ez nagyszerű ötlet. Tudom, hogy Noel nagyon hálás mindenért, amit te és Nick csináltatok, és én is. Nick és Noel szép pár. Bizony az.
Remek gyerekeket neveltünk. A szüleikre ütöttek. Mit csinálsz a műsor előtt? Ez nehéz ügy. Elepedek egy rozmaringos, írós tésztából készült almás pitéért. Ezen könnyen segíthetek. Hű, olyan, mint amire emlékeztem. Hát nem tudom, szerintem jobb is. Menjünk át a legendába, együnk mielőtt elkezdődne a nagy műsor. Oké. Sziasztok, Nick, Noel. Az a helyzet, hogy nagy bajban vagyok. Milyen bajban vagy? Az állatok megszöktek. Mi? Mindegyik? Igen, kivéve a malacot. Mi történt? Megfürdettem őket a műsorra, és a kapu nyitva maradt. Már keresi őket az egyik srác. Noel, rettentően sajnálom. Ígérem, hogy mindent megteszek, hogy előkerítsem őket. Hey, Most mi legyen? Ez egy élő Betlehem. Ha nincsenek állatok, akkor minek nevezzem? Jó, senki nem azért a pár állatért jön el, hanem a történet és a gyerekek kedvéért. Hát tudom, mit csinálok. Igen. Ha nem vagyok itt kapunyításra, várjatok meg. Várjatok meg. Ó, Mary, Peter. Tiszteletes, hogy van? Jól vagyok. Büszkék lehetnek. Ó, igen. Azok vagyunk. Hihetetlen, hogy a végén minden a helyére került, pontosan úgy, ahogy kell. Igen, megyek, keresek helyet magamnak. Jó szórakozást. És hivatalosan együtt vagyunk? Ó, igen, együtt vagyunk. Hey, nem láttátok Noelt? Nem, de menj hátra, Jem már nagyon vár. Oké, megyek. Oké, pásztorok, öltözzetek át, és fogjátok a kelléketeket. Angyalkáim, gyertek ide, adom a glóriát és a szárnyatokat. Szia! Hol voltál? A frászt hozod rám? Mindenki megjött. Nem tudom, meddig tudunk még várni. Mit csináljunk? A gyerekek már mind jelmezben vannak. Noel szövegét tudjuk, ha mégsem kerülne elő? Nem, a könyvében van. Oké, a sót el kell kezdeni. Úgyhogy találj ki valamit, gyorsan. Én? Megvannak az állatok. Noel, hála Istennek. Noel, csodásan nézel ki. Köszönöm. Jen, választ ki a legkisebb pásztorokat és angyalokat, és öltöztess be őket. Gyertek, angyalkáim, gyertek! Hol szerezted? Gyerekjelmezek. Emlékeztem, hogy Billy színházában gyerekszereplők voltak. Megkérdeztem, és nem játszanak az ünnepek alatt. Ez nagyszerű. Fantasztikus. Amikor Mária és József nem talált szállást, ők is improvizáltak. 1 perc a kezdésig. Mehet. Igen. Azt hiszem. Mindenki a helyére. Mária, Gabriel, menjetek fel. József, te maradj itt. Nagyszerű. Rajta! Hoppá. Oké. Will, lámpa leolt. Isten hozott mindenkit. Jó estét! Elmeséljük a karácsony történetét, hogy átérezhessük a mai nap jelentőségét. Valamikor régen, Názáret városában élt egy lány. Máriának hívták. Egy napon Mária előtt megjelent Gábriel arkangyal, és azt mondta: ne félj, fiat születik, akit Jézusnak nevezel majd. Mária és József összeházasodtak, és Betlehembe mentek a népszámlálás miatt. Mikor odaértek, nem találtak szállást, egy istállóban húzták meg magukat. Éjjel viszont varázslatos dolog történt. Megszületett a kisded. Jézus, Isten fia. Miután bepójálták, befektették a jászolba. Betlehem határában pásztorok őrizték a rájuk bízott nyájat. Menjetek be, gyorsan! Az angyal szólt: ne féljetek, mert ma Dávid városában megszületett a megváltó. A pásztorok Betlehembe siettek a juhokkal, tehenekkel, tevével, és rátaláltak a kisdedre, ahogy az angyal ígérte. Jen! A pásztorok örvendeztek és őrködtek a szent család felett.
Az állatok közelebb húzódtak a kisderhez, hogy melegítsék a hűvös De nagyon téli cukik a éjszakát. kis jelmezekben. Gondolom. Elnézést. Semmi baj, nekem akkor is te vagy a sztár. Jézus születésekor egy új csillag jelent meg az égen. 3 napkeleti bölcs, akik a csillagokat tanulmányozták, tudták, hogy megjelenésekor nagy király születik. Amikor meglátták, elindultak, hogy megkeressék az új királyt. Amikor rátaláltak, átadták a neki hozott ajándékokat. Aranyat, tömjént és mirhát. A szíveket öröm töltötte el. A kisded megszületett, értünk. Minden karácsonykor összegyűlünk, hogy megünnepeljük a gyermeket. És ne feledjétek, egy csillag az égen, annak a jele is lehet, hogy valami csoda történik. Ügyesek vagytok, nagyon jó volt. Gratulálok. Ó, nagyszerűen csináltad. Köszönöm. Készen állsz, hogy lezárd az estét? Nem hiszem, hogy menni fog. Dehogy nem. Végig ott leszek melletted. Nagy tapsot kérek a gyerekeknek! Hát nem elbűvölőek? Na most, hagyományosan a műsor Carol Collins kedves dalával végződik. Mind emlékszünk a hangjára. A lánya Noel lép a helyére, és adja elő most ezt a dalt. Szuper! Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till he appeared and the soul felt its worth. A thrill of hope, a weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees. Oh, hear the angel voices. Oh, night divine. Oh, night when Christ was born. Oh, night divine. Oh, night divine. Szuper! Szuper! Köszönjük! Nagyon szép volt az egész, mély benyomást tett. Az én kislányom. Drágám, fantasztikus műsor volt. Köszönöm, apa. Remek volt. Nem tudtam, hogy ilyen jól énekelsz. Édesanyád büszke lenne rád. Hol van Nick? Azt hittem a színpad mögött. Megyek, megkeresem. Találkozunk a fánál. Oké. Szép munka volt. Köszönöm. Gratulálok.
Szia! Azt hittem, elvesztél. Mit keresel itt? Gondolkodom. Miről? A hétről. Kész őrület volt. Nekem mondod? Ez volt az első alkalom a visszatérésem óta, hogy nem vágytam máshová. Méghozzá miattad. Én is jól éreztem magam. Gyönyörűen énekeltél. Hát ez a te hibád. Jövőre talán duettet éneklünk. A legendában minden kedden szabad a vásár. Lesz időnk gyakorolni. Igen, de ahhoz fizikailag is jelen kell lenned, másképp nem megy. Én nem megyek sehová. És a baseball Valaki karriered? azt mondta, hogy nagyon jó edző válna belőlem. Várj. Elfogadtad az állást? Ezt nem értem, mi változott? Rossz álmot kergettem. Már tudom, hogy mit akarok. Családot és változást hozni oda, ahol felnőttem. És mindezt valakivel, akit szeretek. Én is ezt akarom. És kijársz majd a meccsekre. Persze. Eddig is jártam. Jártál? Igen. Mindegyikre? Akkor kapok én is egy mezt. Talán sikerül elintéznem. Vannak kapcsolataid? Talán. Itt van. A fa! És ők is. Látom, megtaláltad. Szia, drágám. Nagyon jó voltál. Figyelem, emberek! Nagyszerű Figyelmet kérek! Szóval, hatalmas áldás van rajtunk. De ez az este nem lenne teljes a világosság eljövetele nélkül. Noel, gyere, tisztelj meg ezzel. Köszönöm, Louis, tiszteletes. Jaj, de izgulok. Oké, mindenki számoljon. 3, 2, 1! Ó, gyönyörű ez a fa. Van valami terved jövőre? Pontosan mire gondolsz? Én bármit megteszek, ha mellettem vagy. Milyen volt az első déli karácsony? A lehető legtökéletesebb. Igen? Még hó nélkül is? Azt túlértékelik. Véghez vitted. Véghez vittük. Jövőre ugyanez? Egy randi. Boldog karácsony, Noel. Boldog karácsonyt. Magyar szöveg Bán Szilvia, hangmérnök és vágó Csénémet Bálint, gyártásvezető Lajkai Erzsébet, szinkronrendező Berzsenyi Zoltán. A szinkront a TV2 csoport megbízásából a Masterfilm Digitál készítette. Produkciós vezető Gyarmati Zsolt. Ring the bells and cheer. Oh, I can't wait to celebrate. I'm coming home for Christmas this year. I'm coming home. I'm coming home. I'm coming home. I'm coming home.